csávoknak. Hello, mi a fene? Detecting bow of an astronautical Soltrons Gov vessel nearby. Vessel name Merkúr II. Inoperative. Ez is a Merkúr. Ne szórakozzál már velem, ez 2 részbe tört. Wow. Wow, erre nem számítottam, hogy ilyet is találunk itt, és vannak itt lépegető darabkák. Wow. Hát az új. Zöld terinon. Tengeri lilium gyökérzet. Hát ez mi a fene? Kínai burgonya, hát jó van, megesszük, hogy ne foglaljon annyi helyet, ezek is kínai burgonyák. Érdekes. Mi van bent? Egy PDA. Csokros hindák, azt nem kéne. Megerősített bumbáró töredék. Ó, igen. Na, haladunk. Csokros hindát inkább eldobom, az nem kell. Elem, jó, az jöhet. Ez mi? Merkúr II PDA, elég. Started out so well. I took a team of 6 out to find the structures from the planetary scans. We were all in high spirits. I mean, who wouldn't be? These structures would be clues to another sentient race. It was highly unlikely that another colony would be out this far. We were going to be in the frickin' history books. Everything was going okay. We were a few miles from the ship when our radios picked up an actual signal. It sounded like an SOS. We got overly excited naturally and decided to enter the water to follow it. That decision cost 3 lives. I mean, half my team. They got ripped to shreds by something. They died screaming, alone in the cold, dark waters. I'm not going back in that godforsaken ocean again. I refuse. Some of the animals on this planet, they look sick too. Weird pustules on the skin, oddly sluggish. I think we should leave. But Diana said we should stay. She thinks the biopatent payoffs will be worth it, but those families will never see their loved ones again. They don't care about no payoffs. We can't return the bodies. I don't care about the accolades or the history books. I just want to see Layla and the kids. Ah, man. I miss the smell of my wife's hair. The kids tackling me at the door again. That's all I want. To get out of here alive. Please. Hiányzik a családom, Elliot. Ja, szóval várj pillanat. Szóval ugye lezuhant ez a Merkúr a bolygó felszínére, ez nyilvánvaló volt, hiszen ketté tört az egész, gondolom. Bár nem biztos, lehet, hogy van még darabka, amit lehet megtalálunk még a jövőben. Szóval igen, lezuhantak, elkezdtek felfedezni, és megtalálták az SOS-t, mint mi, csak hogy őket darabokra tépték, gondolom a cápák, vagy nem tudom. Meghaltak az emberek, ők visszafordultak és visszajöttek ide. Azok csak böhömcápák voltak, amik itt vannak, ezek sokkal durvábbnak tűnnek ezek a fajta cápák, de mindegy, ki vagyok én, hogy ezt megmondjam. Meg itt betegnek tűntek az élőlények, várjál már, szóval akkor, amikor ők itt voltak, mondjuk erre gondolhattam volna, hiszen minden rozsdás ezeken a roncsokon, hogy akkor már kitört a járvány, tehát akkor még járvány volt. És valószínűleg akkor őket is lelőtték ezzel a nagy ágyúval, amit leállítottunk. Meg vissza akartak jutni a családjukhoz, hát nagyon sajnálom, valószínűleg meghaltak, de egyiket sem fordították le. I saved the whole damn crew from destruction. Merkúr II was nearly obliterated by an immensely powerful energy beam. I don't know any weapon system with that level of capability. The power source to get that kind of range must be, well, otherworldly. We got lucky. The energy signature is similar to some of the weaponry meant to counter pirates on mining freighters. The refraction of the beam across the atmosphere, oh, it's felt. Looked like the Northern Lights. Such power. I fired the emergency flares and dumped water from the nuclear core. I think the heat signature confused the weapons tracking for just an instant. I managed a slight evasive maneuver, and I felt the Mercury get rocked by the sonic boom as the nuclear runoff rapidly evaporated.
That alone could have taken us out. Definitely asking for a pay raise. This is not what I signed up for. My days of risky missions should be behind me. But what the hell? I still got it. Even if it was luck. Hopefully, whatever didn't want us on the planet doesn't mind when we leave. Ja, az arról beszélt, ez a Diana, hogy telibe kapta haza az ágyú a hajójukat, és hát lezuhantak lényegében, és csodálkozok, hogy ekkora energia, ez tényleg olyan durva. És hát az is tényleg elég fejlettek ezek az idegenek, ellenék, és lezuhantak. És azzal reménykednek, hogy talán el tudnak jutni. Sajnos szerintem nem jutottak el. Van egy ilyen érzésem, mert hát ez a Subnautica, úgyhogy ja. Na nézzük, mi van itt. Hello. Van itt valami érdekesebb esetleg. Ó, az ott nekem. Megvan az Aquarium Terrorize. Elszigetelő egység, technológia, remek. PD, még egy Diana. Stefanos has always been overly cautious. He hates taking risks, which I suppose is understandable when you're in the back end of the galaxy. But no risk, no reward. Elliot finds evidence of alien architecture on a completely uncharted planet, and he expects me to ignore that? Huh. Orion's belt. I would be an absolute fool. We've done some scans, and while there aren't a lot of mineral resources on this planet, there is decent biodiversity. Teams go out in the morning. There should be a significant specimen and sample haul for biopatenting, which will be split among the crew as part of the discovery clause. Let's see, Stefanos and everyone else complain when they have a few more Sol Transgov credits in their uniform pockets. They'll learn to trust my instincts at some point. Lezuhantak a bolygóra, és Stefanos, akiről már hallottunk egyébként, felfedezte, hogy vannak itt ilyen a mocskos, ez hatalmas ez a hajó. Szóval felfedezte, hogy vannak ilyen idegen eredetű területek, mármint hogy ilyen építmények, és hát még annak ellenére is, hogy lezuhantak, fel akarják fedezni, mert hát lóvé, érted? Az emberek hülyék. Fogadjunk, hogy egy reaktorút lesz benne, fogadjunk. Megmondtam. Itt van valami? PDA. I'm alive. Stefanos saved me. The Mercury attempted an emergency takeoff and everything seemed fine. I was helping the bridge crew with the emergency takeoff since the crew is, well, was short-handed because of everything. I heard the sound of metal tearing and for a split second, everything was tinged bright green and unbearably hot. Then I saw daylight and I was looking down at the ocean and ice. The strongest wind I've ever felt roared in my ears, ripping through the ship. People went flying out the side of the Mercury, so much screaming and chaos. I was lucky. I had just clipped into my sea tinker. Stefanos came out of nowhere, like a malaika, an angel. I felt his rough, calloused hand grasp mine, gentlest of urgency. It felt like time slowed. He said, I gotcha. Just follow me, Ella. I don't know how, but he used an emergency tether to drag me to the nuclear reactor core, the strongest bulkhead in the ship. We hit the water and everything went black. He's sleeping. I think he might have hit his head. I'm exhausted. The adrenaline has long since worn off and my body aches. I think I might have fractured the rib. I'm gonna shut my eyes for a bit. When I wake up, I'll figure this out. I'll save us. Jasmine volt ez, szóval ez akkor történt, amikor elkezdett zuhanni, amikor eltalálták a hajót, mármint hogy eltalálták a hajót, lezuhantak, Stefanos elájult, de megmentette az életét és elbújtak ebben a reaktor szobában. És ugye az történt, hogy túlélték egyébként mindketten, csak gondolom utána haltak meg. És hát ja, lényegében ennyi történt, ott megmenekültek úgy, hogy el tudtak bújni a reaktorhoz, a legerősebb szobához az egész hajóban. És lezuhantak és túlélték, lényegében ennyi történt így röviden.
Meg hát a csaj elhatározta, hogy megmenti őket, hogy túl fogják élni. Egy kis pihenés után, és találtam egy szintetikus szálakat. Úgyhogy, yes. Meg lesz a mélységi módon annak a hajónak. Haha. De azért kell majd keresni spirálnövényeket, meg amúgy a visszaút sem ártana a hajóhoz, ami nem tudom, hogy hol van. Úgyhogy addig kéne megtalálni, még van ennyi oxigénem. Erre van. Francokat van erre. Akkor erre felé tovább. Itt erre van, jó. Találtam egyébként egy nagyobb szobát, amit még átnézünk, de amúgy más nem azon kívül. Úgyhogy igen, gondolom az lesz a hídja a hajónak, nem tudom, majd mindjárt kiderül, amúgy sok gépet láttam ott. Tökre menve. Érdekes ez a melléktörténete ennek is, amúgy, tehát lényegében annyi történet, lezuhantak, aztán megpróbáltak itt túlélni, meg felfedezni. Híresek akartak lenni, de hát... Hoppá. Na ez nem történt meg, jó? Senki sem látta. Szóval, na, igen, szóval híresek akartak lenni, csak valószínűleg soha büdös életben nem hagyták el ezt a bolygót. És itt van az utolsó párhuzamos feldolgozó egység. Nagyon jó. Orion's felt this all went sideways. Now I just need to build the test override module, and I can disable that satellite tower. Igen, köszönöm Robin. Hello, te mi vagy? Még egy zene. Szóval akkor... Orion's felt this all went sideways. How could I have known that so much would go wrong? I failed my crew. No, I don't fail. I didn't get into this position by being a failure. It's this desolate land, frigid, cursed. Between these tunneling creatures and a strange sickness that a few of the crew are showing symptoms of, we have to leave at first light tomorrow. We are prepping for a rapid takeoff. We can't take chances with the vibrations drawing the tunnelers, so we're skipping the systems check. Risky, but I have faith in myself and the crew of the Mercury. Landing this thing was practically a miracle, though. But we have to get out of here. Maybe the weapon is to keep people away, but if we leave, it'll let us go. I have to leave the quarantined crew in the cave behind. We will be back for them, but we can't risk an unknown infection spreading through the Mercury. We're packing survival kits for them, but there's only enough surplus for about 2 weeks. I'm telling them that we will come back, but I don't think I can land here safely twice. I hate this, but I have to leave them behind. I can't risk the entirety of the Mercury. Ja, lezuhantak meg minden. Muszáj volt rizikósan játszani. Nekem is muszáj úgy tűnik, hogy rizikósan játszani. Nem tudom, de honnan a fasz... Mármint, hogy honnan francba tudjam, hogy kell visszajutni innen. Nem jó, így fogalmam nincs, hogy hol vagyok, eltévedtem. Majd mindjárt reagálok erre kicsit jobban, meg megpróbálom nagyjából lefordítani, hogy ti is megértsétek ennek a történetét, csak vissza kell jutnom a hajóhoz, de nem akarok megfulladni. És nem tudom, merre van a hajó. Mindegy, vannak itt hólyagrózsák, úgyhogy egyelőre addig talán életben tudok maradni. Ezt nem lehet kinyitni, nem lehet kinyitni, miért lehet kinyitni? Szóval lezuhantak, és találkoztak ezzel a fertőzéssel, amivel az első játékban mi is találkoztunk. És ez a helyzet, hogy muszáj volt hátrahagynia az embereit. Mert nem hagyhatta, hogy egy ismeretlen fertőzés szétterjedjen az egész Merkúron. És hát valahogy megpróbáltak visszajutni, csak hát biztos, hogy nem sikerült. Biztos, hogy nem sikerült, mert hát ugye tudjuk, hogy az ágyú senkit nem engedett, se kisebe. És hát mi tudtuk leállítani a játékossal. Aztán ezek a rancsok meg ki tudja már mióta vannak itt. Teljesen belönték a növények. Well, we landed safely, despite my apprehension. Diana, damned adrenaline junkie, took one of her defining risks and it paid off. Why hire me as the maintenance engineering officer if you aren't going to listen to their advice? Papa, I didn't go to school for 8 years and get 3 degrees for nothing. I tried to convince Diana that we don't need to stop for repairs. That's what the drift drive and the secondary propulsion system are for. It's just a bit slower, but she's in charge, not me. On the plus side, I get to work with Yasmin.
I didn't know she was such a busybody. She's been going around the whole ship giving folks a hand. I think she was getting on Diana's nerves, so she assigned Yasmin to me. She's helping me inspect and repair the thruster systems. I thought I was the most mechanically inclined person on the ship, but I think she has me beat. She can definitely teach me a thing or two, as long as I don't get too distracted by her smile. She's got the best smile. Ja, hát megint arról szól, hogy lezuhantak, élnek, és igen, röviden ennyi. Meg még mindig szerelmes izéba. Már felejtettem a nevét. Jászminnak hívták? Tököm tudja, kit érdekel. Jó van, mindegy. Hát akkor ezek szerint felfedezzük ezt a roncsot, mert kutakodtam egyébként még időközben, de nem találtam semmit, se új PDA-t, se semmit. Úgyhogy, ja, elméletileg már mindenünk megvan innen. Jól van. Amúgy, igazából egész jól vagyunk egyenlőre. Na. Ó, hőte, nyugalom, ott van egy lyuk. Ez nem lyuk. Na mindegy, én kutakodok rancsok után, hát találok, aztán tovább állok. Nem, erre még nem megyünk el, jó? Ez egy új bajom. Most egyre ezt a bajomot szeretném felfedezni, hogy haladjunk sorba, jó? Haladjunk sorba. Biztos vagyok benne, hogy van itt még valami más hely. Az építőszereket is meg később nézzük meg szerintem. Majd talán a következő részben, vagy akkor, amikor visszajönk erre a bajomra, mert nem csak úgy creepy a bajom, de egyébként fejleszteni kell a hajókat hozzá, mindenképpen. Oh, hello, mi vagy te? Csak nem lóerőfejlesztés, nem, utánégető fejlesztés, még egy fejlesztés, hello. Jó van, elviszem, tessék. Tudod mit, nem, inkább odaadom neked, itt van a fészkedben 2 kvarc is, tessék. Nem tudom minek kell neked, de biztos jó lesz neked még valamire, biztos nem használt hiszed, mint én. És akkor menjünk el erre mondjuk. Lehet, hogy el kéne menni visszafelé, mert a Margaret volt. Itt erre talán, és akkor hogyha erre itt tovább megyek, arra felé mondjuk. Mert erre nem mentem el. Tehát az ott mi vagy te? Az ott mi a franc? Jézus, mi a Hello, nem akarok rosszat, csak beszkennelni téged. Jézusom, mi a franc ez? De súnya. Hát nem mennék én a közelébe, inkább nem szkennelem be. Ez valamit elkapott. Jó, megjegyezzük azokat a csápokat. Mi van, neked megyek így? Nem fáj? Sajnos nem. Ennyi, eddig bírtam jönni. Innentől magam vagyok. Hehe. Another site found. Perhaps its data will tell me something useful. I have collected enough data to extrapolate the location of a component necessary to assemble my body. I will provide a signal. Signal location uploaded to PDA. Aha, kaptam egy új szignált. Szóval megvan az egyik kompot. Oh, yeah! Viszont az mélyen van, úgyhogy azért még fejleszteni kell, de nekem rossz érzésem van ezzel kapcsolatban. Tudja, így van itt valami, tudja, hogy ez nem ilyen egyszerű.
Vagy lehet, hogy igen. Csak tengeri majmok, Dávid, ne fossál. New technology acquired. Visszanyerő. Ah, jó van. Jó van. How do humans function with such a fallible and inferior body? Excuse you? My body is anything but inferior. I work hard for my body to be able to do what it does. Yes, but its overall form is not ideal. For example, consider its use of primitive ball and socket joints. Is there anything you don't find primitive? Humans bartered with evolution to get more brain wrinkles and opposable thumbs. It is true the opposable thumb is excellent, but all corporeal forms are temporary. The ability to be reborn when a body breaks down is paramount. My body is my own and I cherish it. It grows with me. Humans have one life. We plant trees we can never experience the shade of. We build for the next generation. Noble, but again, truly inefficient. You are incredibly frustrating, you know that? I hope to see the forms of my people again. Megint primitívnek nevezett. Robi meg azt kérdez, hát igen, eléggé bunkó volt, hogy ilyet kérdezett egy nőtől, hogy milyen érzés, hogy van olyan tested, ami nem végleges és tönkre megy és szar. Hát mondjuk azért a futásodon van mit fejleszteni, Robin, ezt be kell ismerni mindenkinek. Ó, csak nem. Csak nem megtaláltuk a csákjázókat szövedék utolsó darabját. Ó, dehogy nem. Nagyon jó, ez is megvan. Akkor már csak egy kell a lóerőfejlesztés innen, és akkor szerintem mehetünk is. Azt még jó lenne, az ott mi ez? Az ott pont az. Nem, az csak csákjázókar, akkor mindegy. Én találtam ezt az új növényt, amit kintre el lehet ültetni, és kaját ad. És nagyon jó. Ez az új furcsa növény, ez az antenna. Antennás növény. Na. Még egy olyan fészek kell, amiben van ilyen lóerőfejlesztés, és utána tovább állok szerintem. Ó, ez a lila helye. Hely. Ez a lila izés terület. Kicsit creepy. Ó, szóval mi vagy? Dokkoló modul. Muszáj megtalálnom. Nekem muszáj. Érted? Meg kell találnom. Hát de muszáj, hát az ott mi a francon az te mi vagy? Te vagy a spirál növény! Oh my god! Nagyon jó. Ez véletlen volt, na mindegy, egy mintám van belőle, úgyhogy ezt elültetjük otthon. Ó, ott van még valami. The artifact you found contains traces of information suggesting what has become of my people. Aha. Tök jó. Én előbb a lootra mennék rá ellen. De nem tudok lootolni, mert szomjas vagyok. Na így jobb. Annyi mindent szkenneltünk már be, hogy visszamegyünk, akkor nem fogunk tudni elolvasni az összeset. Építész lelet. Valamilyen kövületet bányászott fel. Amúgy tudni sem akarom, hogy mi volt ez. Nem tűnik nagyon barátságosnak így első látásra. Még több spirálnövények, akkor itt lesznek ezek a spirálnövények, ez tök jó. Sőt, tudjátok mit? Majd ha visszajövünk, akkor ezt a területet még tovább felfedezzük. Én most egyelőre itt hagynám a francba. Még, de már tudom, hogy mire számítsak itt, hogy mit találhatok itt. Majd újabb mélységmódon, ha visszajövünk, akkor majd körülnézek még jobban, jó? Ígérem. Most egyelőre nem fogok tudni. El kell mennem még gyémántér is, mindenért. Oh, hello, hát te ugye te most egy lóerőfejlesztés vagy. Lóerőfejlesztés! Yes! Ez is megvan. Isten, mennyi új terra, ez benzol, miből kész a benzol? Virágzó spór és csokros inda.
De minden fejlesztés megvan, szóval tökéletes. Már csak tényleges visszaútot kéne megtaláljam. Ami még amúgy nagyon tetszik az az, hogy nem kellett eddig használnom egyáltalán medkiteket. A francba! Teljében neki még egy hólyagrózsának, na nézzük, van itt valami dög fölöttem. Aha, ott van egy, úgyhogy akkor erre megyünk itt fel. Föl kell menni magasabbra, magasabb területekre. Mondjuk, ha nem látom az óceán alját, az sem túl szerencsés. Shit. Oké, csak tartsuk a távolságot, jó? Abból mindenkinek jobb lesz. Azt te meg mi vagy? Te mi vagy? Jön rám egy cápa. Arra utasítalak, hogy állj meg most azonnal. Gyerünk! Fiatal küldőkert! Van ebből idős küldőkert is? Nem tudom. Fiatal küldőkert. Menőn néz ki amúgy. Mint hogyha egy város lenne a belsejében. Csak itt nem akarok búvárkodni, mert hát itt láttuk valahol a leviatánt is. De durván néz amúgy ki, nem tetszik. Oh yeah. Oh yeah. M37. Az nem tudom mit jelent, de jó. Oh my god. Na ez egy jó kis kaland volt. Sok dolgot összeszedtük, sok dolgot megtudtunk. De most végre itt az ideje hazamenni és lepakolni. Aha. 4 darab zománcozott üveg, hát te hülye vagy. Itt van. Hát akkor hova tegyem ezt a visszanyerőt? Ide teszem, ez mi? Ez egy mega szemetes? This hybrid technology allows for the recycling of natural resource components without rinsing and sorting them into bits first. Jó, hogy ebbe be tudom pakolni a cuccokat, és akkor visszaalakítja nekem, mondjuk mit tudom én, mit tegyek bele. Mikor egy ilyennek leteszteljük, hogy ez itt így. Hát nézzem, beletesszük, és akkor... Oh! Oh! Ja. No ez egy jó cucc lehet még a jövőben. Még nem tudom pontosan mire használom majd, de biztos jó lesz majd a jövőben. No, hát akkor nézzük meg ezt a 3 idegen eredetű technológiát, idegen eredetű teket. Geológiai adatok az nem érdekel, kutatásban van, ugye. Be kell csuknom ezeket, amik nem érdekesek annyira most itt számunkra. Növényevők, húsevők, állatok és a életformák, azokat csukjad le. Idegen eredetű adatok, itt van. Életciklus elemző. Ez volt az, amit most találtunk nemrég. A tartályok feltehetőleg mikroéletközösségekként szolgálnak a behelyezett növény- és állatvilág számára. Kialakítása a következő felhasználási lehetőségeket sugallja. Csapda kisméretű állatok számára, adatgyűjtő különböző szervezetek hogyan reagálnak a kezelésre és a különböző környezeti hatásokra. Több kísérlet párhuzamos elvégzéséhez több tartályra is szükség lehet. Hát igen, ez valószínűleg így volt. Akkor volt ez az idegen eredetű szobor, amit lent találtunk még az előző részben, ebben a bányában. Ez az idegen eredetű, tiszta rézért tömbör faragott szobor egy lényt ábrázol, ami hasonlít a görög mitológia kentaurjára. Néhány lehetséges elmélet. A szobor kulturális jelzőként szolgál, illetve az intelligens idegen nép egy adott fajának vagy alcsoportjának jelentését, illetve tekintélyét. Vallási eredetű tárgy, amely egy istenséget vagy más figyelemre méltó alakot ábrázol. Művészi kifejezés, kitalált forma, amely ötletes gondolatot képvisel. Hát tök jók ezek az elméletek, de hát van a fejemben egy idegen, akinek a fajtársai ezt csinálták, úgyhogy miért nem kérdezzük meg őt? Kövület kotrógép, ezt találtuk ennél a földalatti fumarol a biomnál, nem tudok beszélni.
Az elemzés azt sugallja, hogy ezen erekje egy régészeti eszköz, mely fosszilis maradványok felkutatására és feltalálására hozták létre. Hát én ezt első látásra ki tudtam belőle elemezni, de köszönöm szépen, hogy ezt így felhoztad nekem. Az eszköz legfontosabb része két csúszósín között helyezkedik el, impulzusokat bocsát ki, így gyűjtve adatot az alatta lévő felületről. Ha fosszilis objektummal érintkezik, megkezdi az ásatási folyamatot. Ez kemény. Azért ezek az idegenek tudtak valamit. Lézer lövel ki a karokból, lassan eltávolítva az anyag mikrorétegeit. A fosszília feltárása után ugyanazokat a gondosan kalibrált lézereket használja fel a laza anyagok feltörésére, miközben a maradvány sértetlenül megúszza a műveletet. Az ősmaradványok széndátumozásával és más módszerekkel elemezhetők annak megértése érdekében, hogy megtudjuk, milyen lehetett a környezeti összetétel évmilliókkal ezelőtt, majd ezen összetevő a jelenlegi adatbázissal. Összevethető a jelenlegi adatbázissal. Ja. Meg ezt találtuk még a föld alatt a területen. Szóval ja. Vízelemző állomás. Úgy tűnik, hogy ez a kutatási eszköz vízminták kémiai összetevőjének tulajdonságainak meghatározására készült. Lehetséges alkalmazások. Kara baktérium szintjének vizsgálata a vízben, spektroszkópos elemzés, fény, hő vagy vegyi anyagok kísérleti alkalmazása a tárolókamra közepén lévő hengeres magon keresztül. Hát ez feltétlenül érdekes, csak nem tudom, hogy nekem mire lesz ez jó. Na mindegy. Hát akkor ennyi lett volna mára. Remélem tetszett ez a rész. Találkozunk a következőben. Sziasztok!